Csak a visszahordók kocognak a helyükre. Mintha lenne. Ja, úgy néz ki, hogy van. És akkor kezdődjön a mérkőzés. Középre megy a rugás, sikerül elkapni a levegőben, és már kicsúszott a lába, és ezzel meg is állította saját magát, illetve a farkasok visszahordását. A visszahordó itt nem tudsz ilyen menet közben saját csinálni, de 11 yardosokra a farkasok. Hogy stopp, aztán kész. Aha. Nem meg tudom állítani, lehet tudom megítani újra. Aha. Egy kvázi vágás. Három elkapó van a jobb oldalon, egy a másikon. Ez egy read, gyönyörű a futás belül, ott viszont megállítják. Talán egy 2-3 yardos futás volt belül. Nagyon jól olvasta ezt most a Cowboys defense-e. Második és 8. Jó, akkor szerintem legyen ezt, hogy megállítod. Jó, akkor legyen 82 felvétel, jó? Jó. Mert az, hogy nekünk könnyebb a felvétel. Hasonló formáció jön a három elkapó jobb oldalra, másik oldal egyedül. Ott a single back. Megint egy belső futás, és ezt remekül olvassák. Talán megint 2 yardot, vagy talán csak egyet tudtak hozni. Úgyhogy előbb-utóbb passzjátékot kell majd látnunk. Ja, ilyenkor kéne. Neked itt jó? Ja, így tökéletes. Harmadik és 7. Nagyon-nagyon jól állja a sarata Cowboysnek a védelme. Nézzük, hogy változtatnak-e valamit. Tehát harmadik és 7, megint 3 elkapó a bal oldalon. Lesz-e passzjáték? Megtartja az irányító labdát, keresi az elkapót. Picit magas, remek védekezés. Keresem a számokat. Tamási Róbertet véltem felfedezni 11-essel. Ő volt az, aki annyira zavarta az elkapót, hogy nem tudta megszedíteni. Így pedig a pancsapat érkezik a farkasoknál. 1-2-3-mal kivédekezte a Cowboys, és már is jöhet a Cowboys visszahordó csapat a pant után. Akkor legyen felvétel, amikor... De nézzük, hogy megkockáztatják ki, hogy a kezébe rúgják, vagy pedig majd oldalra kimegy a Laszti. Amire múltkor beállította, tehát hogy ráfér a 6 óra vagy nem. Hát csak mondja, most 2 meccs is van. Igen. Jó snap. Inkább magas, mint hosszú az a rugás. Pici holding azért volt, de hát mikor nincs, zászló nem repült. És valahonnan az ellenfél 39 yardosáról jöhet majd a Cowboys. Nagy back és tailback egymás mögött a backfield-re, jobb oldal, vagy a bal oldalon még egy elkapó, nézzük, hogy mi lesz ebből. Belső futás a tailbacknek, remek blokkokat kap, és gyönyörű volt a szerelés. Nézzük meg, hogy ez mennyire volt elég. 2 vagy 3 yardos futás lehetett itt belül, nagyon szépen blokkoltak, nagyon jól elszeparálták egymástól a defense játékosokat, de nagyon szépen érkezett a segítség. Majd intézkedek mindegy. A kendőt kerestem a tetejére. Hasonló a formáció, azzal a különbsége, hogy tight end pozíciójából az előző oldali, jobb oldali elkapó. Egy bemozdulás, ha jól láttam, akkor 64-essel keresem. Lantos Ákos Zó. És így második és 11-12-ről beszélünk. Igen, splitbackbe állnak fel, 2 elkapó a jobb oldalon, Rittinger Krisztián pedig az irányító helyén. Passzjáték, egyedül irámodik meg, de ott nagyon-nagyon jól olvassák középen.
Majd egy pici segítséget azért kérek a számok kapcsán, mert nincsenek leírva. Sajnos a 91-es játékos dicsérjük meg, mert nagyon ügyesen olvasta a játékot és jól tudta levinni. Harmadik kísérlet következik, nagyon jól állják a sarat a defense játékosok mind a két oldalon. És így harmadik és 10-ről jöhet a Cowbells. Nézzük, passzjáték, megtartja Rittinger a labdát, ott a passz. Hát érdekes volt, mert volt egy mozdulat azért volt, hogy elüssék az elkapó kezét, de úgy ítélték meg a játékvezetők, hogy ez nem merítik a szabálytalanságnak a fogalmát, úgyhogy nem volt igazán jó a snap. És ahol leérkezett a labda, onnan fog majd támadni a Farkasok csapata, úgyhogy hát annyi baklövést követve, hogy nem hogy rosszabb mezőnypozícióból, a legjobb mezőnypozícióból fog majd kezdeni a Farkasok csapata. Borzasztó volt a snap, de ezért a játékvezető remekül látta, hogy lepattan a labda. A motion után pedig a passz, és megvan az első interception, vissza lehet vele venni, senki nincs, aki megállítsa! Keressük a számát, a nevét a 43-as játékosnak, sajnos én nem támom a papíron. Ha valaki tud segíteni a szurkolóktól, akkor megköszönjük. A tényen nem változtat, van egy sárga zászló ugyan, lehet szurkolni, és a Cowbells jöhet támadással onnan a saját 38 yardos vonaláról. És egy belső futás, és egy remek védekezés középen. 91-essel, nem tudom a nevét, nagyon ügyesen csinálta. Borzasztó így nevek nélkül mondani a számokat, de hát Pavlovics. Nézzük az egyardos futás után, hogyan jön tovább a Cowbells. Rittinger megtartja, passzolna, és ez egy sack. Most a 90-es. Remekül védekezik egyelőre a Farkasok csapata. Nagyon-nagyon jól dolgozik a belső fal. Magas a snap, meg lehet csípni, Rittinger kifele forog, és ott nem viszi. Nagyon fontos a snap, nagyon fontos, hogy a center hogy tudja feladni. Krisztián próbálta a Farkasok. Nézzük, hogy mennyire zavarja majd a visszahordót a nap és a szél. Elég jó most a snap, ott a rugás. És van. Még megy, még mindig tart, egy blokk kellene még, az nem lesz meg. És ott kilépett, ott már nem illik bántani. Valószínűleg azt mondta Udvardi Gyula, hogy meg fog ismételni a kísérletet a 20 yardról a téves sípszó miatt, úgyhogy mintha nem történt volna semmi, szépen visszamennek a csapatok a helyükre. Jöhet a punt. Kevesen vannak a Cowbells-esek. Nem tudják, hogy kinek kéne bemenni, most észbe kap 35-esen Pigler Csaba, ha minden igaz. Aki egy picit lent ragad, de hát megvártuk, úgyhogy nézzük a pontot. Magas és hosszú, majdnem sikerül blokkolni, lesz belőle visszahordás. Oldalra pattog a labda.
Mindent hallottunk, hogy mi volt a baj, pontosan ez volt a baj. Ugye ez a Farkasnak az alapformációja, egy pedig a jobb oldalon. Megint futás. Nagyon szépen olvasta a nem létező blokkokat, és onnan sikerült egy 5 yardot futni, talán 4-et. Egy picit magas volt a snap, de pont jó helyre érkezett, utána pedig a running back a saját lába meg tudta oldani. Második és 5 yard, talán 6-ot is meg kell tenni. Megint belső futás, és egy remek olvasás, talán ki is pattant a labda egy pillanatra. A játékvezetők mutatják, hogy a Farkasoknál marad a labda, és jött a harmadik próbálkozás. Talán 1 yard volt ebben, vagy egy fél, úgyhogy most biztos, hogy harmadik és 5 következhet majd. Ott a húzás, belső futás, jók a blokkok, ebből nem lesz semmi. Gyönyörűen letartóztatták középen, 3-4-en is érkeztek, nem igazán tartott a fal tovább. Úgyhogy ezt is majdnem sikerült blokkolni, bepattog az endzónba, oldalt kiment, egy nagyon-nagyon jó pantot láttunk. Tehát valahonnan 5 yardról jöhet majd a Kábelsz együttes, amely oldalt kiment a labda. Belső futást nagyon-nagyon szépen csinálják, és talán egy 4-5 yard benne is volt a futásban. 40-essel Pichler Norbert volt az, hogyha jó. És az is kérdés, hogy mikor látunk first down-t a mérkőzésen, mert még nem volt. És lehet, hogy ez megtörhet valami átkot mind a két oldalon. Fullback futás, ha jól láttam. 32-essel. Nagyon szugerálom a számokat, de nem. Igen, megvan, Pézsa Bence Albert volt az, fullback futással, volt benne egy 2-3 yard, és pont ugyanennyit kéne megtenni a first down-nak a bíztatását. Harmadik és 2 tehát. Megint belső futás, megint fullback futás, és megcsinálják. Nagyon-nagyon szépen. 32-essel továbbra is Pézsa Bence Albert az, aki ezt remekül. Szeretnék majd kérni, mennyi van hátra, és 0-0 az állás. Első és 10. Tailback futás. Gyönyörűen elmondtak meg, lecsúsztak a tackle-ről, és pont előttünk lesz vége a futásnak, megint láttunk egy 7 yardos futást. 40-essel Pichler Norbert élhetően az utolsó játékát. Második és 3 tehát. Split back a backfielden. Megtartja Rittinger, ott egy screen. Elkaphatatlan volt a labda. Hiába értek hozzá hamarabb. Szépen eljátszották a fake handoffot, ment volna a screen. Kicsit magasra sikerült a passz. Ezt okosan csinálták, nagyon a hard count az működött, jó a futás is, amivel többet érnek el, bár így is megvan a first down. Nagyon szépen csinálták, ugye bemozdították az ellenfelet, úgyis meg lett volna a büntetéssel, mert a sárgazászlók azt jelenti, hogy a defense-nél azért sikerült túlját 32-es yardolukról jöhetnek. Tailback futás, megint 40-essel, ha jól láttam. Pichler Norbert volt, és ez egy 3. Lejárt a támadóidő. Remek volt a védelem, egy külső futást próbáltak
megszilárdítani a Cowboys játékosok, jól olvasta ezt a farkasvédelem. Az is lehet, hogy ez negatív yardos futás volt, meglátjuk, hogy hol teszik le. Igen, 1 yarddal hátrébb, így 3. és 13. Nézzük, hogy változtatnak-e a játékhíváson. Belső futás, nagyon-nagyon jól olvasta ezt is a farkasvédelem. Megy egy kis csípúj, de hát ez teljesen normális. És akkor 4. és 11, hát gyanítom, hogy a... Jó az a rugás, nem is, és érdekes volt, hogy nem vitték le, ez egy remek visszaordás lehet, egy jó blokkot láttunk, ott pedig sikerül levinni, tehát a saját 35 yardosáról támadhat majd a farkasok csapata. Fumble, sikerül rávetődni, 5 yarddal hátrébb mennek a farkasok, 2. és 15. Plusz még 2 elkapott, egy húzó gárd mögötte lehet menni, elég jó a szélső futás! És mennyi lesz belőle, mivel 15 yard, 2. és 15 volt, szépen előre megyünk, így, ha jól látom, akkor 3. és 8 lesz majd belőle. Még mindig elég messze vannak, de ez legalább valamilyen jó megnyilvánulás volt, mert egy szélső futójátéknál a tight end oldalra ment a futás. Volt egy húzó gárd, és nagyon szépen megcsinálták ezt a 8 yardot. 2 elkapóval mind a 2 oldalon. Igen, nem reagált a defense arra, hogy... De nagyon szépen megoldották, még mindig talpon. Egy picit talán szemfülösebb az irányít, akkor észrevette volna, hogy nem léptek ki rá a cornerback-et, nem volt embere. És reméljük, hogy nem komoly a sérülés. Vagy talán a farkasra nem is volt még first down. Jó a hang time, de hát nem elég hosszú. Megint pattog, és ott meg is van a laszti. Onnan jöhetnek 23-24 yardról. A saját 23-24 yardosokról jöhetnek a Cowboys játékosai. Akkor a Cowboys támadását. 2 elkapóval mind a 2 oldalon. Kicsit magas volt a snap, és tökéletesen érkezett a szélső linebacker, aki meg tudta állítani a játékot. Hátrébb is mennek. 1 yardos, tehát egy picit hamarabb indulnak, meg volt a... átlépték a vonalat. De hát úgy néz ki, hogy az offense hamarabb mozdult be. Offense number 35, 5 yard, second down. Ott a passz kísérlet, és majdnem így lesz jó. Tegyük azt hozzá, egy picit hosszabb a labda, akkor lehet, hogy nagyobb gondot okozott volna. 2 elkapó mind a 2 oldalon. Nézzük, hogy mi következik majd. Kicsit magas a snap. Megtartja Wittinger Krisztián, ott egy passz. Ez egy elég jó, micsoda szerelés volt! Már benne volt az elkapó kezében. Egy remek védő megmozdulás. Hát 31-esen a 31-es játékos volt, aki ezt remekül csinálta. 4. lesz így, 4. és 16. A saját 20-asukról valószínűleg rúg. Megint csak magas inkább, mint hosszú. A rugás, meg is van. És talán a legjobb mezőny pozícióból jöhet a Cowboys 38 yardvonaláról jöhetnek a farkasok, megint jók a blokkok belül. Talán most meg lesz a first down. Nézzük meg, hogy hol teszik le a lasztit, nincs még meg. Ez egy 9 yardos futás volt, hogyha jól látom a játékvezetőnek a mozgását. Tehát második is 1 yard. Úgy néz ki, ez elég jól működik. A húzással, az, hogy szépen...
Az hátulról volt, nem láttam sárga zászlót. Érdekes volt az a blokkolás, mert pont a futóra lökte rá a játékos társ, de hát ettől függetlenül megvan az első first down a Farkasoknál. Formációt volt egy tight end még az előző két playben, most már pedig 3 elkapó belső futás marad, vissza tud vágni, ott nem sok segítsége volt, jól dolgozik megint belül a Cowbells védelme, valaki megint lemarad. Ott van megint a futás, hát blokk nélkül azért nagyon nehéz futni, tehát azért elég nagy darab a srác az, hogy ne vegyük észre, hogy blokkolni kéne. De hát így azért nehéz, visszább is megyünk. Megtartja a labdát, ott egy passz középen! Mutatják a játékvezetők, hogy érvényes a TD, tehát először a Farkasok teszik fel a pontokat a táblára. Széles Bálintot véltem felfedezni 13-asban. Nem biztos, mert kaptam ugye a számokat. Ő kapta el, ugye? Ő kapta el, szuper, akkor jól láttam. A 12-es az irányító. Jól mondom? Na, mert ő nincs rajta a papíron. Jó, sikerült. De Mizsák Máté, ugye? Ő az? Jó, köszönöm. Megvan. Jó, tehát 12-es, 13 kombó. Egy blokkoltra, közben egy blokkolt rugás! Ott sehol semmi ilyenkor már, ugye ezt tudjuk, hogy csak a másik csapat szerezhette volna meg. Marad a 6-0, vezetnek ezzel a Farkas. Furcsán repül az alaszti, ki is pattan, meg lehet szerezni! És megint pattan! Jaj, a kékeknél van, ha jól láttam. Cowbells lesz. Ebből a szögből nagyon jó helyen ülünk egyébként. A Cowbellsnél marad a labda. Mindenki izgult, mindenki, túl izgultuk itt a lelátó. A nap, ugye a nap, én mondtam. Az isteni Gecser Máté is feltörik a színen. Az egy jó futás idáig, még mindig jó blokkokat kap, ki tud szabadulni, jaj, majdnem, a first down biztosan megvan, de hát megy az óra. Nehezen kellenek föl, lesz a játék az időkérés. Ó, de magasan azt nem! És Rittinger Krisztiánt kergetik, nagyon szépen megszerzi a labdába! Atyaim! A Farkasoknál van a labda! Szinte hihetetlen, ilyet is láttunk. 57-es játékos, nincs fölírva, de nagyon-nagyon jó munkát végzett. Ő szerezte vissza a labdát. Hát, itt többször is hátsó fali infarktusban itt elvittek, visszahoztak. Nem tudtuk, hogy kihez fog kerülni, most már tudjuk. A pirosaknál van a laszti. Ettől féltem, úgyhogy azt nem. De paszt az előbb, kérdését tudják-e növelni az előnyüket, vagy pedig a defense meg tudja állítani őket. Belső futás! Ott egy sárga repül. Várjuk meg így a játékvezetőnek a ténykedése után, mi lesz az ítélet. Personal foul, csoblok, offense 74-es játékos, 15 yard, első kísérlet. Igen, érdekes, egyedül nem lehet csinálni csaplokkot, de most a 74-esre rásóztuk ezt a dolgot. Szóval a lényeg az, hogy hátrébb megyünk. Ugye azt jelenti, hogy ugyanazt az ellenfél játékosát van, aki a térd alatt üti meg, a másik oldalon pedig térd fölött, és ez így szabálytalan, és ezért jöttünk hátra ennyit. 15 yardos büntetés, megismételjük a kísérletet, akkor azért benne van. A szándékosan azt láttam már magasabb szinteken, de az elég csúnya. A screen jobbra lepattan. Sárga zászló nem érkezik.
Hello Csabi. Váltottunk, ugye 3 elkapóból most csak 2 a Titan becsúszott a fal mellé. És nézzük, hogy lesz-e belőle futás ott, és a futójátékot a húzásból még ki tud jönni mindig talpon, és ott le tudják mindig. Nagyon-nagyon szép volt a szerelés, második, a harmadik a sikerül. Nem kell lögdösödni, srácok, mindjárt vége, úgyis kifújjuk magunkat. Itt van a jobb oldalon, 2 elkapóval, szintén a jobb oldalon nézzük, hogy mi lesz ebből. Sárga zászló. Fosz megtartja a forog kifelé, ott le tudják vinni az irányítót. Remek játék volt, defense szempontból mindenképpen, offense szempontból pedig nem kapott elég védelmet a... Hoppá! Ilyet nem nagyon láttam még, megmondom őszintén. Szóval az történt, hogy nem a Panther kapta a kezébe a labdát, hanem sikerült melbelőni a personal protektort, akiről lepattant a Laszti, megszerezte a kábelsz, és onnan jöhet. Úgyhogy még van idő, mondjuk, hogy Rittinger Krisztián keresi az elkapóját, egy szélső passz, nem volt igazán jó, nem volt tiszta célpont. Második és 10 tehát. Kicsit megint magas a snap. Rittinger keresi az elkapót, egy jó belső passz! Rittinger Krisztián remek védelmet kapott. Megtartott a labdát. Nagyon-nagyon ott egy késői zászló. Egy nagyon késői zászló repült oda. Farkas Ádám volt az 25-össel, aki megszedette a Lasztit, és elnyargott. Extra pont. Ugye ezt mindenképp berúgják, és talán marad még 1-2 másodperc ahhoz, hogy lássuk játékot még a második negyedben. Ezt lehet blokkolni, sikerül is blokkolni! Remek volt a Farkasoknál a védekezés. 6-6. Integet vízi szegény egyedül, azt jelzi, hogy nem sikerült az extra pont. Mi ezt láttuk. Na nézzük a bünti után. Touchback. És az a kérdés, hogy mennyi van még hátra. Ott a snap megtartja az irányító. Egy jó passz! Okos volt, hogy kilépett oldalra, megállította az órát. Az a kérdés, hogy van-e még hátra idő. Lesz ebből még valami. Ott egy kis passz oldalra, nem volt igazán jó. Biztos, hogy előre ment a játékszer. Kár érte. Időkérés lesz. Dupla ikrekből megyünk. Két elkapom mind a két oldalon. Megy át a motion. Jön a snap, nézzük. Az egy fake, az pedig egy hosszú passz, abból lehet valami gyönyörű védekezés. Hány másodperc maradt hátra? 41-essel. Igen, szám nincs, vagy hát tudjuk, hogy ez a szám, csak név nincs hozzá. Harmadik és 10. Nézzük akkor a játékot. Megint jó védelmet kap az irányító, egy lőtt passz, felpattan, megszerzi a kávet! Vissza tudják-e vinni? Hátulról pedig sikerül lebirkózni, és azt hiszem, hogy ez volt az utolsó. Bár nézek vízire, hogy van-e még. Itt a vége, fuss el véle, kicsit pihenünk, bemegyünk az árnyékba, hideg sör nincs, de hát a lényeg az, hogy büfé, kávé állítólag van. Kedődik rá, él a labda! Atya-gatya! Na nézzük! Ott le is viszik. Szerintem nem volt tisztában azzal, hogy ha ott elkezd pattogni és nem ugrik rá, akkor bárki megszerezhet. Jobban jönnek, jobb oldalon, két elkapó. Igen, a belső futásra készülnek, úgy látom, úgyis el is takarították, onnan azért remekül patyítottak.
És végül újra szépen hozták ki, innen, ahol ülünk, talán meg is van a first down. Azért gyanítani lehetett, hogy belső futás lesz, mégsem tudtak rá mit lépni rá a farkasok. Nagyon szépen hozták ki a Cowboys játékosok, pici változás van a blokkolásban a kékeknél. Ez meg is mutatta magát, és meg is van a második fél első first down-ja. Saját 20 yardosokra jöhetnek, első és 10. Ugyanabban a formációban, információ kétek kap a jobb oldalon, egy a balon. Sikerül a hárkánttal beugrasztani őket, ez megint farkas büntetés lesz. Várjuk azért meg a... Offside. Defense, 32-es játékos, 5 yard büntetés. A másik oldalon pedig... Megint belső futás, óriási üres hely. Nincs meg még a first down. De hát egy 10 yardos nyargalás biztos volt. És... fullback futás, még mindig talpon, és sikerül oldalról levinni. Remek volt a szerelés. Pézsa Bence Albert volt az. Megint van egy sárga zászló itt oldalt. Várjuk meg a büntit. Megvárjuk Vizit, hogy mit mond. Dead ball, personal foul, unnecessary roughness, defense 88-as játékos, 15 yard, automatikus first down. Keresem a számokat. Suplic Gergő, biztos? Biztos. 15 yard. Rittinger Krisztián megtartja ott a passz kísérlet. Kis szurkolói segítséggel repült a sárga, én azt gondolom. Nem mondjál semmit, Sanyi, mert arra dobd át. Nem mondok semmit. Csöndben vagyok, nem én mondtam, elnézést kérek, meg se szólaltam. Csak most beszélek. És megyünk tovább. Fúl Sándor szavaival élve. Ez egy vitatható ítélet, vagy véleményes egészen pontosan. Nézzük, első és 10. Megint passz kísérlet, Rittinger Krisztián megtartja a labdát, ott a passz. Nem volt elkapható a Laszti. Gyerünk vissza! Ez az defense! Nézzük akkor, első és 15. Rittinger Krisztián megtartja, nagy rajta a nyomás, egyedül indul el középen, és harmadik, negyedik próbálkozás sikerül levinni, így második és 14-13 yard lesz belőle. Nem igazán kapta meg a védelmet, illetve a máskor pedig a védelem nagyon-nagyon jól dolgozott. Köszönöm a csókokat, de nézzük, második és 13. Ott a passz, átadja a running backnek, még mindig talpon. Nem sokat tudott előre menni, még el is nyomta a labdát, de még mindig 10 yard fölött vagyunk. Harmadik és 10-11. Két elkapó mind a két oldalon. Shotgunból mennek majd a kékek. Megint a Laszti, nagy rajta a nyomás, Rittinger kibazog, jaj! Talán oldalról a Vávéd alá sikerült benyúlni. 32-essel, jól láttam? Keresem a számokat.
bazi nehéz megtalálni. Nem is találom, szóval remek 32-es megmozdulást látom. A két 32-es nagyon jó mind a két oldalon. Negyedik és rengeteg, de neki mennek. Ha csak nem be akarják őket ugrasztani. Megint magas a snap. Nézzük, most jó védelmet kapott, a hosszú passz. Rossz fele fordult az elkapó, és egy késői zászló. Van még egy sérült is, a mentőket is kérjük szépen, köszönjük. És pici türelmet mindenkitől, amíg a játékvezetők eldöntik, hogy mi történt. Annyira messze, ahol a sárga zászló repül egy kicsit közelebbről, úgyhogy azt gondolom, hogy valamilyen salamoni döntés születhetett. Titan a jobb oldalon erősből mennek, ott egy futás belül, jó blokkokat kap, viszont a kupacon nehéz átmenni. Megint erősből jönnek Titan a jobb oldalon, de viszont egy másik oldali merülés, az egy remek szerelés. Na nézzük, harmadik és 8. Split back a backfielder. Megint rossz a snap! Rittinger Krisztián megtartja, rossz ügyet választanak a farkasok, meg tudja elfutni, nem tudják levinni, a maximumot hoztak ki belőle. És talán egy yardal, talán még hátrébb mentek, de sikerült összedni a snappet. Negyedik field goal következhet, és jöhet a field goal unit. Pici tanácstalanság, a dokit várjuk itt az oldalvonalnál. 9-6 vagy marad a 6-6? 25, 35, blokkolják és meg lehet szerezni, és lehet vele menni! Kilépett oldal! Gyönyörű volt a megmozdulás, jó volt a blokk, remekül játszották el most a farkasok a blokkot. Gyönyörű egyéni megmozdulás, nem sikerült megállítani őket, és ahol sikerült megszerezni, illetve kilépett oldalt a játékos. És nagyon-nagyon kemény lesz így a végjáték. Megvannak a blokkok, és pedig benne volt a kezében. És még sárga is repült. Megvárjuk a játékvezetőt. Holding, offense 61-es játékot, 10 yard, első kísérlet. Hallottuk mindent, hátrébb megyünk. Megint nyomás volt az irányító, mostan elkapták a fonalat a Cowboys védői. Folyamatosan olyan defense play-eket hívnak, amivel sértetik a passzjátékot. Picit több védelemre lenne szükség az offense oldalon, így második. Ott a passzjáték, hát sehol senki, ajtó-ablak, nem igazán találták egymást, vagy nem volt meg a koncepció, amit játszani kellene. Harmadik és 20 lesz így. Megy át a motion. Nem követi senki, ez érdekes lehet. Sehol senki megint. Ott volt két elkapó körülbelül 20 yard mélyen, de az irányzó nem vette észre őket. Jöhet a punt. Na ez végre egy kicsit hosszabb, mint az összes többi, és a nap megint a nap! Atyaég! Hát én piros-fekete kézzel látom azt a labdát.
Ilyenkor mindig az a kérdés, hogy mondjuk a nevet, vagy nem mondjuk. Tudom, hogy ide van írva, csak ilyenkor nem szoktuk megemlíteni, de nem mondjuk. Az a biztos, igen, elejtette, igen, napban nézett, tehát ez sajnos ez előfordul, illetve a másik oldalon pedig remek meglátás volt. Lehetett menni a szabadlabdáért. Nézzük, hogy a nagyon-nagyon mezőnypozícióban mit tudnak kezdeni a farkasok. Ott nem nagyon lesz hely, ez remek védekezés. Összecsukták arra pofogót és lemészárolták ott középen a futójátékost. Második és futás kifelé, na nézzük! És még mindig talpon! Volt egy, még mindig talpon! És... Nem, még ne izguljunk annyira, óriás futás volt, szerintem meg lesz a first down mindenképpen, de a TD nem. Valahogy így kezdve az előbb is. Ezt most tudták csak megállítani a kékek. Kicsit hátrébb mennek, második és gól. Most már olyan 2-3 yard is van az endzone-tól. Jó, tehát a közben fél eredmény. 14 hétre vezet a Cowbells a Nyíregyháza otthonában. Timeout. De nézzük ide-vissza erre a pályára, nézzük, hogy második és gólnál mire mennek a farkasok. Passzjáték, remek védekezés, és jöhet a harmadik kísérlet. Hívjuk már be. Közben a győri meccsről is be tudunk számolni. A Heroes vezet a Győr ellen, a Győr otthonában 7-0-ra. Belső futás! Ott nincs hely! Ott nincs hely! Fütyes szerint ott nem jönnek. Megpróbálták. Negyedik és izgi. Jön a labda. Ott a rugás. Ezt blokkolják. Meg lehet szerezni. Itt a vége. Marad a 6-6? Hát tűkön ülök. Megőrülök. Ennél jobb esélyem nem volt. Nézzük, hogy mire mennek majd. Két-két elkapó mind a két oldalon. Shotgunból jöhetnek, megtartja Rittinger a labdát. Keresi az elkapót, egy hosszú passz. Pedig ott volt a kezében már. Sárga zászló nem repült. Remek volt a passz, ezt azért Farkas Ádámnak illik megszeredítenie szerintem. Második és 10 lesz így. Egy anyuka beindította a hullámot a defense kapcsán. És megint Rittinger Krisztiánnal a labda tartja, még nagyon sok ideje van. Nem láttunk sárga. Fogják az embert, hova a picsába dobod rá. Harmadik és 10 lesz így. Pass Protection-ben nagyon sokat fejlett az első félidőhöz képest a Cowbells, és a snappek is pontosabbak sokkal, nagyon sok ideje van Rittingernek, csak célpontot nem igazán talál, illetve harmadik és 10. Jó a snap, jók a blokkok, ott a passzjáték, sehova. Sehol senki, vagy magas, vagy széles, de a kettő közé ment, úgyhogy így nehéz megítélni, hogy ki volt az igazi célpont. Negyedik kísérletet pont következik a kékeknél. Van egy gyorsan, megszámolták magukat a fiúk. Vagy valaki kevés, igen, a kékek kevesen vannak, akkor csak én jól számoltam, csak nem akartam mondani ennél hangosabban. Elég hosszú az a snap, óriás mentőakció volt.
Szabad a laszté, tehát a kis huncutság belefér, de hát azt, hogy beijesztezhet, hogy nem fognak ráugrani, sőt nem történik semmi. Úgyhogy onnan jön. Ó, ez elég jó kis futás, ha ki tud szabadulni oldalra, nem tud kiszabadulni. Így is volt benne 3 yard. Második és 7-ről jöhetnek majd a fal. Szélső futás. Az egy furcsa blokk volt, az pedig egy elég kemény belső futást tett belőle. 1 yard talán, ami benne volt ebben. Így 3. és 6 lesz. Ott a passzjáték, de jól meg volt az lőle, és meg lesz így a first down. Pont vonalban ülünk, úgyhogy azt gondolom, hogy ez most egy remek játék volt. Egy kis lézerpassz középre. Az jó, ott egy jó blokk. Nem előre ment a fal, hanem oldalra, így pedig a Cowboys remek munkát végzett defense oldalon. Mindenki föl. Belső futás. Még mindig tapostak. Ott a nagy kupac. A kupacnak vége. Talán 1 yard benne volt. Így 3. és 7 lesz. Több. De biztos ők tudják, hogy én vagyok Zizi, tehát 3. és 7. Ott a screen oldalt, kellenek a blokkok, ez picit hátulról volt, de mennek tovább. És ezzel a tackle-el előre sikerült vinni a lasztit. Sok plusz nem volt benne, maximum 1 yard. Attól függ, hogy hova teszik majd a középen a játékvezetők. Így 4. és hát 6, legyen 6 és fél yard. Ez, hogy az van 7 is. És a formációból az derül ki, hogy neki mennek a farkasok. Nagyon messze lenne a field goal próbálkozásnak. Ott a passzjáték, teljesen üresen volt az elkapó, de nagyon-nagyon magas volt a laszti. Így átkerül a labdabirtoklás a Cowboyshez, és onnan jönnek, ahonnan a Wolves indította az utolsó támadását. Egy szélső futásnak induló belső futást lett belőle, és talán nyertek ezzel centiket, de hát várjuk meg, hogy hova teszik le a labdát. Belső fullback futás, nem igazán tudják megállni, még mindig talpon, és lehet, hogy meg lesz a first down. Sárga repült, és megy még, ez egy szabad játék így. Remek futójáték. Megint Pézsa Bence volt az. Na nézzük tovább. Lesz-e még több Pézsa futás? Ott egy jó blokk, ott még mindig leviszik. Most jól olvasták, nem igazán működtek a blokkok, és a backfielden sikerült levinni a farkasok védelmének. Tömegtekült láttuk, hátrébb is megyünk 2-3 yarddal, második és 13. Gangbanget szándékosan nem használtam, tehát így második és 12-13 lesz ebből. Kergeti Grittingert, megtalálja a paszt, remek védekezés volt, sárga zászló nem repült, úgyhogy
Harmadik és 12-ről jöhetnek a kékek. Rittinger megbeszél az elkapóval, mit kell csinálni, elindul a játék, passzjáték, jó védelmet kap, kiszalad oldalra, megtartja a labdát, egy testcsarnál kimegy középről, még mindig talpon, még mindig talpon, még mindig talpon! És hova teszik le a játékvezetők? Az first lesz. Ha én nem jó szögben ül, de ez first tűnik. Sárga zászlót nem láttam. Mehet tovább a Cowbells. Majd ezt megbeszéljük. Nézzük a belső futást. T és a Bencét nem tudják tartani. Ebben is volt egy 2-3 yard. Ha nem több. Ez 6 lesz így, második és 6 yard. Magas a snap, megint! Össze-vissza pattog a disznóbőr! Rittinger a hátán! És a farkasoknál a labda! 9-essel van Herz Péter, remélem, hogy őt írták 9-esek, mert a 9-essel látom. Ő szerezte meg a labdát, hát nem tudom. A snappekkel folyamatosan baj van, az biztos, hogy nagyon kevés van már hátra, és visszakapja a labdát a piros-fekete csapat, de hát ez pontokra kéne várni. Belső futás, nem megy olyan jól, mint a Cowbellsnél, így is van benne talán egy, hát várjuk meg, hogy hova teszik le. Egy yardnak azért lennie kell benne, egy második és 9. Sehol ott nincs futás, nem kapott megfelelő blokkokat, nem értik egymással, nem érdemes veszekedni, a következőre kéne koncentrálni. És akkor, hogy ebből meg lehessen oldani, hogy ebből first down legyen, mert a harmadik és 13-ról beszélünk. Tehát a labdaszerzés után akár el is mehet ez. Szóval a harmadik és 13. Kicsit magas a snap, vakoldalról érkeznek, jó az elkapás! Új, de közel lesz a first down! De megvan-e? Hát úgy nincs meg, ha oda teszik le. Egy yard hiányzik szerintem. Two minute warning. Atyai belül. A center snapjére indul a labda. Mindenki ott topzódik a kékeknél a line of scrimmage-en. Futás! És még mindig talpon, de leviszik. Erre nehéz bármit is mondani. Visszakapja a labdabirtoklás jogát a Cowbells. Nem lehet oldalra elfutni. Tailback futás, belül középen nagy a hely! Ez megvan a first down. Ha oda teszik a bírók a labdát, és megy az óra. Első és 10. Belső futás, óriási hely van középen, leviszik. Időkérés. Na tehát. Második és 4. 2 percen belül. 2 időkérés van a Cowbellsnek. Nézzük, mire mennek vele. 2 elkapó a jobb oldalon. Belső futás. A fullback futás már a földön van. 2 yard így is benne volt. Időkérés. Második időkérés. Na nézzük. Rittinger egyedül fut, még mindig talpon kifelé van út!
És megvan a first down, sőt, mint ők 15 yardhoz érkeznek a Cowboys játékosok. 1:04 és fut az óra, ugye már 1 percen belül leszünk. Nézzük, tight end a jobb oldalon, belső futás, van elég hely, nem nagyon, talán 3 yard, utolsó időkérése lesz a Cowboysnek, ha jól látom. Timeout, Cowboys, utolsó időkérés. Nézzük, mit találtak ki a kékek. Második és 8, 11 másodperc. Itt ez a kérdés. Megtartja Rittinger, ott a Luke, meg tudja futni? Nem, de még mennie kell, hát a fut az óra. Le fog-e járni az idő, csak ez a kérdés. Mi történik? Mi történik? Hosszabbítás következik. Hosszabbítás. Pénzfeldobás a Cowboys. Passzjáték, ott egy hosszú passz, és... Nagyon nehéz ilyenkor mit mondani. Pedig. Mondjuk azt, hogy nem sikerült. Második és 10. Újjahegyén ott volt már, fölében. Második és 10. Futás! És még lepattan a sisakról, még mindig talpán! Reméljük nincs baj. Oké, mozog, rendben. Harmadik és hova teszik le, akkor ott 12-13 yard lesz. Picit hátrébb jönnek a farkasok. Hosszú passz, na nézzük, megkapja a védelmet az irányt, ott a passzjáték, semmi. Nem repül sárga zászló. Nem mondunk semmit, nem kommentáljuk a dolgot. Aztán megint kapok a pofámra. 4. és 12. Nagyon félek a Gyulától. Két elkap a bal oldalon, tight end a jobb oldalon. Ó, itt már repül is a sárga. Hamarabb indultak, hiába fogják levinni. És még mindig talpon, leviszik, de volt egy defense szabálytalanság, úgyhogy meg fogjuk ismételni ezt. Egy kicsit előrébről. Offside. Defense 43-as játékos. 5 yard. 4. kísérlet. Kérjük szépen a mentős kollégákat, köszönjük szépen. Tight end a jobb oldalon, két elkapó a bal oldalon. Jön a shotgun. Megvédik az irányítót, ott a passz.
nem volt elkapható a Laszti, nincsen sárga zászló sem. És most a Kábesz offenzív a sor. Fullback futás belül. 2 yard. 3. Második és 7. Belső futás. Még nincs meg a first down. Harmadik és 2. Fullback futás, hát nem nagyon van hely, de így, de talán így. Megnézzük azért, lesz-e méricskélés vagy bármi. Megvan, mutatja Vizi úr, hogy megvan a földán. Lemaradt megint egy Wolves játékos, a mentőket kérjük szépen. A Titan screen volt, nézzük, meg lehetett csinálni! Sárga zászló! Óriási, ott 3-4 is, mindenki látta most a zebrák közül. Baranyi Attila volt szerintem. Offense 2-es játékos. Igen, ő Attila. 10 yard. Hátrébb megyünk. Igen, a Titan, ahogy áthúzott a fal mögött, ő kapta a... Első és 13. Erősbe állnak föl, jobb oldalon 2 elkapó. Nézzük. Megtartja az irányító. Hosszú passz. Hát egy icipicit hamarabb néz vissza, és még nem lép rosszul, akkor ez akár meg is lehetett volna. Így nincsen meg. Második és 18. Vida Máté volt az 84-essel, aki felé repült a labda. Belső lukat tudnak nyitni, de remekül még egy kéz kinyúlt, és meg tudták állítani. 51-essel volt valaki. Megyünk tovább, harmadik és hát 14. Megnyílik egy pici luk, még mindig talpon, le tudják vinni, negyedik és 4 lesz így.
Jobb lábas a rugó. Feláll a field goal unit. Pirosak a vonalon. Jön a snap, kicsit magas. Tudják blokkolni! És ott a vége. Kivédekezték a farkasok. Jöttek a farkasok a 25 yardról. Na nézzük akkor a farkasokat. Nézzük, megvédik az irányítót, ott a nyomás, hosszú passz! Így kell ezt, így kell ezt. Yes! Alig, ha nem. Így kell ezt. Yeah! Extra pont. Jó, tehát mondjad? Floskai Máté volt az, csak kerestük a számokat a nagy újongás között, hogy ki volt az, aki megszétette a labdát, és nem véletlenül van, tehát nagyon fontos, hogy az NFL szabályok nem Kalic szabályok, tehát az nagyon fontos, az NFL-nél ilyenkor az első pontszerzés az jelentett volna a győzelmet. Itt viszont Kalic szabályok szerint játszunk, itt még lesz esélye támadni a Cowboysnek. Na nézzük, jó lesz az extra pont. Azért rúgják az extra pontot is, hogyha csak ez lesz a különbség a két csapat között, akkor ez is számít. Nagyon rossz a snap, nem is értjük, 6. 12-6. TD-t kell csinálni a Cowboysnek. Kicsit magas a snap. Rittinger jó védelmet kapott, egy passz! Nézzük. Második és 10. Belső futás, ott nincs hely, ott nincs hely. De még mindig jár a láb. A kupac. Mentek előre. Szó, ami szó. Nézzük. Megbeszélik még a backfield-en, hogy mi lesz, ki lesz, hogy lesz. Átadja, nagyon nagy a hely, megvan a first down. Igen, a first down megvan, mehetnek tovább. Első és 10. Fullback futás, gyönyörű védekezés, de lejön róla talán. Hát azért ami szép, az szép, még ezen a szinten is nagyon jó. 40-es. Ha tudtok, segítsetek, nagyon szép megmozás volt, még ha le is csúszott róla, egy az egyben megfogta a fullbacket, utána pedig jöttek a társak. Második és 13. Golni kell, mert másképp nem megy. Második és 13. Tailback futás, ott a hely, még mindig talpon, és hát a first down nincs meg, de egy nagyon hosszú futást láttunk. Hova teszik le a labdát? Ez túl izgalmas. Azt nézem, a játékvezetők, az harmadik és 5 lesz így. El kéne indulni most már lassan. Na nézzük!
És azért abban biztosak lehetünk, hogy negyediknek is neki mennek, akármi történik most. Labdát kell szerezni, és akkor biztosan vége a meccsnek. Kicsit magas a snap, késő a hand-off, óriási folyosó! Fúj, de kellett, 1 yardra vége előtt. De meg lesz a first down, úgy látom. Igen, a first down megvan, a TD nincs. Így megint 4 kísérlet van. Első és gól, 2 yardra. Lehet, hogy csak 1, tök mindegy. A Cowboysnek kell a TD. Meg tudják állítani a farkasok. És remek védekezés! 40-essel keresem a nevet, de nincs. Nem tudom megmondani, mennyire jól csináltam. Másodszor. Hátrébb megyünk. 9 yard. Második is gól, de most 9 yardról. Igen, izgulás van. Ez most már tényleg nagyon izgi. Akármi történik. Na nézzük, második és gól. 9 yardról. Tight end a jobb oldalon, 2 elkapó a bal oldalt. Rittinger egyedül. Még mindig talpol, még mindig talpol! Cowboys! 12-12. Ha bemegy az extra pont, ha egyáltalán rúgnak. Tegyük azt hozzá, hogy ma még extra pont nem sikerült. Field goal sem, extra pont sem. Most már nem kapcsolunk ki. Nézzük, hogy döntenek a kékek. Most már nem kapcsolunk. És megy a játék. Nem bírom nézni. Igen, ők nem rugó formációba állnak fel. Várjuk meg, nincs meg! Védekezték a farkasok! Hát akkor a harmadik hosszabbítás. Labdát a 25-re, jönnek a pirosak. Hű, de izgi. Megy a motion. Nagy a nyomás, ott a passz, rövid. Rövid a passz, a fal nem tudta megtartani. Jött a második és 10. Kicsit alacsony a snap. Ott egy hosszú passz. Leszedik. Hát onnan szerintem nem. Igazából csak leszették. Farkasoknak most az az egyetlen egy esélye, hogy ne csináljon pontot a Cowboys. Defense!
még ott a pálya szélén vannak, ezért a... Nagyon szépen átértek a backfieldről. Mind a két csapat fáradni látszik, és most már a Wolves defense kitesz magáért. Második és 15. Ott a passz. Oh! Pedig azért itt volt egy nagy folyosó. De megyünk tovább. Kócs Máté volt az, aki elejtette. Harmadik és... Nagyon összekapta magát most a Farkasok védelme. Passzjáték, Rittigerre a labda, ott egy nagyon hosszú, túl hosszú passz. És még egy késői sárga, többen is a földön. Közben field goal formáció. Nem rövid. Azt mondja, az 30, 40, 48. Jól számolok én? Meg a 10. Magas a snap. Ott a rugás. És széles. És van egy sárga középen. Roughing the kicker, defense 55-ös játékos, 15 yard. Ott a snap, ott a look, ott a futás, ott egy zászló, két zászló. Holding gyanús volt. Magas a snap! Még hátrébb. Szinte hihetetlen, amit látunk. Második és 40 yard. Hát nem értették meg egymást az elkapók, hogy milyen rútot kellene futni. Így harmadik és 40 lesz. Lehet, hogy futballtörténelem lesz. A leghosszabb mérkőzés, amit én látom. Három elkapó jobb oldalon. Nézzük. Megvédik az irányítót. Egyedül indul el Rittinger Krisztián. Negyedik és nem tudom, 30. Ügyes, ügyes. Negyedik és rengeteg. Ott a passz.
Jó, megyünk a 25-re. Félnek kérdezném udvarra, hogy nincs olyan speciális szabály? Dobjuk fel egy pénzt, vagy valami. Külpapír ólóba is benne lennék simán. Na szóval, viccet félretéve, valami legyen. Menekülés. Nagyon nagy menekülés. 1 yard. Második és 9 lesz így. Az is jó. Az is jó. Passz, ott a hosszú passz! Oh! Van olyan, hogy visszavisszük, másik irányba, na? Talán! Ott levitték, jó, tök mindegy. 25-re tesszük a labdát, jöhet a kék offense. Ébresztő kék offense! Megint ti vagytok! Fél 6-6-ra, gyanítom. Első és 10. Ott a snap. Ott a screen. Ott pedig nincs futás. Remek védekezés volt. Lassan kirakatjuk a megtelt táblát. Második és 15. Hát ott nem nagyon lesz. Ami nincs, az nincs. Harmadik és 19. Hetedik mindjárt. Csak viccelünk. Szinte. Ott a passz. Pattanásból sincs meg. Negyedik és 18. Ott kilökik, zászló nincs, kivédekezték, megint a 25-ösön a labda. Na jön! Egy futás, keresi a helyet, az nincs. Leviszik. Ott még megy a bunyó, de hát ez természetes, még nem fáradtak el a fiúk, tehát bunyóra van erejük. Ott a hely! Majdnem, ott volt a kezében. Én is nem maradtam. De az nem volt. Harmadik és 13. Pedig egy pillanatra elhittem. Harmadik és 13. Harmadik és 13. Nincs. Negyedik és 13. Őt hosszabbítást nem láttam még, ez biztos. Egészen biztos. Nincs meg, ráírgatom. Általában.
Budapest Wolves. Na tehát, 4. és 13 az időkérés után. Ott a hosszú passz, ott a levonásza, végig tudják-e vinni? Kap-e annyi blokkot? Befogás alacsony! Ezt is elhittem egy pillanatra. Na vissza a 15-re. Még mindig talpon, még mindig! Sikerül megállítani, húzták, vonták, de csak megállt. Pichler Norbival nehezen bírnak. Második és 4. Megint van hely, meg lesz a first down. Talán, vagy nincs? Na nézzük csak. Mutatja Vízi úr, hogy meg... Nem kockáztatják meg a rossz snappet. Fullback futás, új! 1 yard. Már csak 3 yard kell. Második és gól. Vagy 2, vagy nem tudom. De rúgni ne, az fontos. Azban nem jött össze, ugye rúgni ne rúgjatok. Mindegy, csak valami legyen. Fullback futás. Tolják, húzzák, mondják. Ipon. Ipon az biztos, TD nincs. TD nincs, Ipon van. Incsek. Harmadik és nagyon kevés. Most már pokoli fáradtság lehet mind a két oldalon, a lábakban. Nagyon megbeszélik, nagyon megbeszélik. Harmadik és rettenetesen kevés. Fullback futás! Várjuk meg a játékvezető kézzelét! Kávász! 18-12! Ez a végeredmény! Hát egy nagyon-nagyon kiélezett, végletekig izgalmas csatában győznek a kékek. Én nagyon nagy tapsot szeretnék kérni mind a két csapatnak, az edzőknek, magatoknak, szurkolóknak. És azt hiszem, hogy ennek a mérkőzésnek ez nem volt vesztese. Nagyon nagyot küzdöttek a fiúk, egy picit jobban jött ki a lépés a kékeknek, és a Wolvesnak az első győzelmére továbbra is várni kell. Tehát a jegyzőkönyvben 18-12 az 5. hosszabbításban sikerült megnyerni a Cavalsnek. Jó, és a készfogásokig pacsizzunk végig. Én azt gondolom, hogy mind a két csapat megérdemli, és mind a játék